Világkörüli utunk során új helyek felfedezését tűztük ki célul, de van néhány ország, amit egyszerűen nem tudunk kihagyni. Ilyen a Fülöp-szigetek is. Ez az ország nagyon közel áll a szívünkhöz. Az a vendégszeretet, ami itt vár, tényleg páratlan. De nem csak az emberek miatt különleges ez a hely, hanem a végtelen számú sziget miatt. Most 30 napot szánunk arra, hogy minél többet felfedezzünk belőle, tebb és rejtettebb szigeteket egyaránt. Gépünk hajnali 2-kor indult Borneóból Manillába. Mintha versenyt csinálnának abból, hogy minél embertelenebb időpontban indítsanak járatokat. Hajnali 4 óra van, és megérkeztünk Manillába. Túl vagyunk a felén az útnak, hát még hátra van egy repülésünk, meg egy kopozásunk. Szóval valószínűleg 9-10 fele szerintem leszünk Borakályba. Azért van még hátra, és nagyon ott nem lennénk. nagyon aludtunk. 4 óra várakozás után útnak is indultunk. Mivel Borakálynak nincsen saját reptere, ezért még egy kompút is várt ránk. Bennem helyi vagyok. Mit fogunk most csinálni? Oda tuktukozunk kikötőhöz, majd pompozunk, majd megint tuktukozunk, és már ott is vagyunk. Azt ilyen gyorsan. Nagyon gyorsan, alig 14 óra alatt. 매일 아침 오늘 뜰 때마다 네 미소 surprise shining back at me 네 눈 속에 find my peace and truth 믿기지 않아 came to love you 슬플 땐 꼭 기쁨으로 이어지는 작은 것도 하나 When you speak your mind you let it show Be kell manifestálni még a hajót is. Hát igazi ázsiai stílus van itt. 4 sorba kell beállni, hogy megvegyed a jegyet, kell transfer fee fizetned, kell environment free, aztán kell a hajójegyet, aztán még ki tudja mit kell fizetni, mindent alá kell írni, hogy hova mész, mi a neved, kétszer megkérdezik, és akkor végül kapsz egy jegyet, amivel fel tudsz állni a hajóra. A sziget felfedezése kicsit nehézkesebb, mint máshol, mert itt nem lehet robogót bérelni. Helyette elektromos tuktukokkal és kis buszokkal lehet közlekedni, ami körülményesebb, de hozzátartozik Borakály sajátos hangulatához. Ez most jól esik egy ilyen hosszú út után. Nagyon finom. Nagyon jó volt eltaláltunk. Nagyon olyan fogadtatásunk van, mint hőcsillag Ilyet lenne. nem is. Olimpik, mi ez? High-end. Az a Ultra all inclusive high-end. A Fülöp-szigetek különlegessége, hogy itt Dél-Kelet-Ázsiában szinte egyedülálló módon a kereszténység a meghatározó vallás. Ez a több mint 300 éves spanyol gyarmati múlt öröksége. Az országban legtöbben folyékonyan beszélnek angolul. Ez is hozzájárul ahhoz, hogy ilyen könnyű kapcsolódni a filippinokhoz. Borakály legismertebb látnivalója a White Beach. Ez egy több kilométer hosszú, hófehér homokos partszakasz, és ami talán még ennél is emlékezetesebb, a naplementék. Borakály egy felkapott sziget, de nem egészen úgy, ahogy előre gondoltuk. Turistás igen, csak épp nem külföldiekkel, hanem főleg helyiekkel volt tele. Pont kifogtuk, hogy akkor kezdődött a nyári szünet, így a strandokat, az éttermeket és a bulikat főleg a filippinok töltötték meg. Így pedig igazán autentikus élményben volt részünk.
Másnap hajókirándulásra indultunk, ahol több öbölben és partszakaszon is kikötöttünk, így fedezhettük fel a sziget nyugodtabb, rejtettebb arcát. A legédesebb kis cica kameráz. Ha a felvételeken úgy tűnik, mintha a víz kicsit zöldes lenne, az az algák miatt van. Ez itt Boracájon teljesen természetes jelenség. Minden évben van egy időszak, amikor a part közelében felbukkannak. Nem szennyezésről van szó, hanem a természet körforgásáról. Ráadásul éppen ennek köszönhető, hogy a strandhomokja ilyen hófehér. Minket őszintén szólva egyáltalán nem zavart. VIP helyünk van. Vagy kiűztek minket. Vagy vippek vagyunk, vagy nagyon nem. Már itt a szülinaposnak osztozkodni kelljen. Eljöttünk a privát túránkra, és megnézzük a naplementét. Betámadták a drónt. Elindultunk Boracáiból. És az úti célunk Isla de Gigantes, és hát egy elég trükkös útvonalon fogunk menni, legalább 3 átszállásra, reméljük valahogy odaérünk. Tehát itt egy olyan buszállomáson vagyunk, ahol nem sok turista van rajtunk kívül, konkrétan senki. És úgy megyünk, olyan útvonalon megyünk, amiről még a helyi sem tudta, hogy létezik.
Hol utazunk? Már a hányadik buszunk. Nem tudom, már nem számolom. De még van még egy. Még egy biztos. Egy biztos. Biztos. De lehet, hogy 2 lesz. Megérkeztünk végre. Hát egy laza 10 órás útra sikeredett, és azt hiszem 5 busz. Igen. Egy buszra, és egy felesleges 1,5 órás várakozásra. De végre itt vagyunk Ez a lényeg. a hatalmas szobánkban. Igen. De ez így tökéletes lesz egy napra. Holnap megindulunk a túrára. De őszintén nem bántuk meg, hogy így jöttünk, mert jó élmény volt. Nagyon kedves helyiekkel futottunk össze. Igen, na jó hét. Megyünk az Isla de Giganteshez. Talán ez az a sziget, amiről még nem sokan hallottatok, mert az Isla de Gigantes egyáltalán nem tartozik a felkapott helyek közé. Mi is csak keresgélés közben bukkantunk rá, és hatalmas szerencse, hogy így lett. A túra során szinte csak helyiekkel találkoztunk, rajtunk kívül alig volt turista, gyönyörű helyekre vittek minket, és olyan ebéddel vártak, hogy csak pislogtunk. Amit sajnáltunk, hogy csak utólag tudtuk meg, a szigeten meg is lehet szállni. Nem kerül sokba, igaz nem luxus körülmények között, de gondolj bele, estére, amikor minden turista hajó elmegy, a sziget csak a tied marad. Nekünk ez sajnos most kimaradt, mert a repülőnk miatt indulnunk kellett, de ha ti ide jöttök, ezt semmiképp ne hagyjátok ki. Az első magángépes utazásunk, de nem az utolsó. Jó, van egy pár utitársunk. Hova hoztál, apuka? Fülöp-szigetek egyetlen hátránya, hogy a szigetek között leginkább repülővel lehet utazni. Iloilóból először Cebuba repültünk, majd onnan indultunk tovább Siargao felé. Szia, Maci! Mondtuk? Már nekem ne fogd össze. Siargao, szörfparadicsom, amit sokan Fülöp-szigetek Baliaként is emlegetnek. Az egész sziget varázslatos, ilyet talán még sosem tapasztaltunk. Amerre csak néztünk, pálmafák borították a tájat. Mi egy olyan helyen szálltunk meg, ami mindentől távol volt, a sziget közepén. Ez abszolút nem a turistás rész, de volt, ami kárpótolt minket, mert a szállásunk kertje egy mangrove erdőben ért véget. Mangrove erdőben tudunk itt bejötteni, konkrétan a szállásunk kertjéből indul. Tök jó. Vannak a helyiek mellettünk. Ilyen érdekes tákolmányokban laknak. Jaj, ugrálnak a halak.
big clouds in a blue sky. Caught a buzz in the sunlight, honey. You and I ain't worried about a thing. Oh, come on and dive in, cause the water feels just right. Float away all day in a high tide. Full cup, bottoms up, yeah, we're living the dream. We can get away, find a little place. Feel the rhythm of the waves under a palm tree sway. Catch a couple rays in the middle of the day. Let our worries sail away under a palm tree sway. Oh, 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 oh. Put your cool feet on the hot sand. Why settle for a spray tan? Itt vagyunk Sárgáó egyik fő látványosságánál, a Masszai folyónál, bár annak ellenére, hogy ez az egyik fő turista látványosság, hál' Istennek nincsenek sokan, csak mi vagyunk ebből a folyón, vagy ezt érezzük, és nagyon békés, gyönyörű, úgyhogy megértjük, miért ez az egyik leglátogatottabb része. De az egész sziget csodálatos, de majd meg is mutatjuk ezt nektek. Igen, és még felülről is, mert drónozni is fogunk. We can get away, find a little place. Feel the rhythm of the waves under a palm tree sway. Catch a couple rays in the middle of the day. Let our worries sail away under a palm tree sway. Oh, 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 oh. I think we should stop the clock. Take a vacation on the rocks, where I can kick back in my flip-flops with a hidden fan and a tropical backdrop. Mivel ma nincs igazán strandidő, ezért úgy döntöttünk, hogy eljövünk ide a Somjot Cave-be. És képek alapján nagyon jónak tűnik, szóval izgatottan várjuk, hogy milyen lesz. Menjünk, nézzük is meg gyorsan. A Somjot barlangot csak néhány évvel ezelőtt nyitották meg a nagy közönség előtt, és ez az egyik legizgalmasabb kihívás a szigeten. Sisakban, kesztyűben, zseblámpával a kezünkben ereszkedtünk le a sötét szűk járatokba, ahol cseppkövek lógtak a plafonról. Jó, ez itt ki a kalapunk. Igen, menő. Ezen Menjük a sisak. nem az a amatőr barlang, ez nem az a ez nem amatőr, ez feketőves profi. A szűk átjárók és a sötétség miatt klausztrofóbiásoknak nem ajánlott, de aki vállalja a kihívást, annak felejthetetlen élményben lesz része. Oh. Beautiful. Na milyen a víz? It's cold. Windhof. Let's see. Swim. Good. Fresh body. Perfect. Vannak nagyon szűk részek. Maci, még ilyen helyzetben nem láttalak. Szögből.
nap is kisütött. Nagyon-nagyon tetszett ez a barlangászás, nem mindennapi volt, tök jó volt, így át kellett mászni ilyen kis lyukakon, tehát ez nem az a tipikus, vagy amin eddig mi jártunk, tipikus barlangászás volt, és az, hogy fürödhettünk is, ez valami Az nagyon jó király volt. élmény. Azért a klausztrofóbiásoknak nem feltétlenül ajánljuk, mert tényleg volt illetve két hely, ahol azért elég szűkösen lehetett átférni. De az nagyon jó, hogy lehet benne fürdeni, és nem is olyan hideg a víz, tehát szerintem ilyen 22-23 fokos. Nagyon jó volt. Rövid volt sajnos, de annál jobb. Jó élmény. Megérte. Ezután ellátogattunk egy közeli kilátóhoz. Útközben hazafele pedig tettünk egy kis kitérőt. Megpróbálunk feljutni az elhagyatott világító toronyba. Nézzük meg, hogy sikerül-e. Már van egy korlátunk is, bár nem néz ki túl bizalomgerjesztően. Szóval inkább maradunk itt a torony tövébe, itt azért biztonságosabbnak tűnik. Izgalmas. És felértünk, megcsináltuk. Hát nem volt annyira gáz és vízes, de azért anyukám remélem nem nézi ezt a részt. De igazából azért érthető, hogy le volt zárva, mert eléggé romos, nincsen kapaszkodó, itt a legvégén, szóval... Meg amin felmásztunk egy ilyen kidőlt kerítés is azt mutatja, hogy valószínűleg nem túl stabil az a felület, ahol áll ez az építmény. Hát nem túl szép amúgy. Itt van egy Nem, jó, de a kilátás ez amúgy az király. nagyon király. Fülöp-szigetek újra bebizonyította, hogy mindig tartogat valami újat, és mi még messze nem végeztünk. A következő részben új szigetek és új élmények várnak ránk. Tartsatok velünk! Ha tetszett a videó, jelezd vissza egy lájkkal, és ha nem akarsz lemaradni a többi videónkról, iratkozz fel a csatornára.